Sziasztok! Ebben a videóban Subnautica 2-be fogunk bázist építeni. Hol vagy? Hola! Na, Na, na. Hova építsük a bázist? nem tudom. Ilyen nagyot Mélybe. építünk, nem? Ide a mélybe építsük. Aha. Így ide tökéletes. De... Ugye elmegyünk oda a szélére. Vagy itt jó lesz. Nem. Ja, rá. Ez mi a gyászi? Ó, vagy. Ö... Ott vagy. Mi ez a fa? Ha. Ja, itt túlélőben majd lehet adaptációkat csinálni, például, hogy a halakat meg tudja emészteni. Ez most nekünk nem kell. Hát nem. Itt építsünk, itt jó lesz, nem? De tökéletes. Na, akkor úgy csináljuk, akkor lesz egy ilyen nagy bejárat, nem? Én úgy gondoltam. Én is. Lerakunk 2 szobát egymás mellé, és akkor ez lesz a belépő rész. És akkor onnan építünk 2. Grafikát meg fogja venni. Settings. Graphics. Quality. Minden lent van nekem, te. Nem tudom. És mindent felrakok Epicre. Frame rate. Nem érdekel. És azt hol állítottad be? Epicre. Ott legalul én most mindent beállítottam Epicre. Ja úgy, ja hát... A- Ja. Mindjárt kifogy a játék. Lementem. Azt a rohadt, milyen jól néz ki most a játék, de főleg a közeli textúrák. Tényleg. Az kurva. Jú. Ez most meglepett. Nagyon jó. Jú. Azt hittem, hogy ez a legmagasabb része eddig a... Én is. Én is azt hittem. Azt a rohadt. Hát... Jó, mondjuk Unreal Engine 5, de... Mondjuk látszik is rajta. Szóval... Várjál. Épített kívülről Azt a tovább? rohadt. Vagy mi legyen? És bántja a szemem, amúgy igen. Jó. Hát legyen az a fő épület, hogy ilyen kis társalgó. Ez az lesz, én úgy gondoltam. És akkor utána egy cső, várjál, de... Itt meg megépítem ezt a társadalmi részt, jó? Oké. Nem itt van. Hallod, ide jó lesz az a folyosó, ahova majd mennek a házak. Nekem jó, aha. Jaj. Lerakok És ilyen akkor ilyen asztalokat. szálloda-szerűleg van ilyen. Lerakok ilyen izéket. Ilyen székeket lerakok. És akkor majd kell csinálni egy ilyen nagy ilyen vizes rész, hogy elférjen mind a kettőnknek a... Mert én 2 izét akarok. Hallod, ekkora kis szoba elég. Egy embernek, igen. És akkor majd itt egyenesen Hát nem tovább úgy, megy. hanem egy párnak, de... ja. Hát de mi most magunknak építünk bázis, ugye? Ja. Hát amúgy... Az majd későbbi projekt lesz. Ja. Mert hogy ide építünk egy szobát neked, meg a túloldalra, vagy például hogy fordítva, hogy nekem vagy neked, ezt megcsinál a másik oldalra, és akkor ide meg építünk egy nagy ilyen vizes részt, ahol izében vannak a járművek, és utána elmegyünk felfedezni. Ja, jó. Mert én így gondoltam. És akkor majd a következő videóban azt meg elkezdjük. Oké. Nekem mindegy. Lehet ülni.
Kb. Ennyi. De ide kell ablak, nem ide rakjak ablakot? Lerakhatsz egy párat. Megtudnám, hogy hol a faszban van az a kurva izé. Ágy. Most a sajátodat, most rendezed be a sajátodat? Aha. Jó, akkor elkezdem a sajátomat már. Furniture, single bed. De akkor ezekkel nem kell ide ablak. Akkor várjál, elkezdem a sajátomat közben. Na, úgyhogy ez a rész most ennyi lett volna, majd jövünk a második résszel. Nem sokára. Úgyhogy, és a következő részben majd folytatjuk. Úgyhogy köszönöm, megnéztél, és szia!